So good morning. Jó reggelt kívánok! So today, very nice to meet all of you here. Nagyon nagyszerű ma itt lenni. So actually, this is my second trip to Budapest. Ez a második utam Budapestre About a few years igazából. ago, I have joined a tour to come to East Europe. 2 évvel ezelőtt jártam turistaként először Kelet-Európában. So compared to other parts of Europe, I think Budapest have what they call retains quite a rich what they call cultural, what they call heritage, what they call the cultural building here. És a többi európai városhoz hasonlítva azt tapasztaltam, hogy Budapesten nagyon-nagyon komoly kulturális örökség van. And that have impressed me very much. És ez nagyon nagy hatást gyakorolt rám. So as you look at the map in Europe, so I think Hungary is right at the center of Europe. Hogyha megnézzük a térképet, akkor Magyarország Európa közepében van. So today, it is good that we have the first major this European meeting in Budapest here. És ez nagyon nagyszerű érzés, hogy ebből kifolyólag itt Budapesten van az első európai DXN találkozó. So hopefully in 1 or 2 years time, we can expand to the whole what they call European continent. És remélhetőleg 1-2 éven belül a teljes európai kontinensre ki tudunk terjedni. So until today, DXN will expand to more than 100 other countries. Mai napig a DXN üzlet több mint 100 országra terjed ki. So many members, they joking with DXN. They say we are a company where the suns never set, Sokan viccelődnek úgy, hogy a DXN egy olyan cég, ahol soha nem megy le a nap. So then people asking me again, what is the magic power of DXN that we can expand so fast? És nagyon sokan megkérdezik, hogy mi a DXN-nek a titka, hogy ilyen gyorsan tud növekedni. So today I'm going to share the magic formula with you. Ma meg fogom osztani ezt a titkos formulát. So are you happy to hear? Kíváncsiak erre? Yeah. Yeah. We always say, simplicity rule the world. Simplicity. Mindig azt mondjuk, hogy az egyszerűség irányítja a világot. We are doing in MLM. The most important thing in our trade is duplication. We need to duplicate very fast. A legfontosabb, amit az MLM-ben tennünk kell, az a másolódás. Nagyon gyorsan le kell másolódnunk. When you want to duplicate very fast, you must do something very, very simple. És hogyha azt akarod, hogy gyorsan másoljanak, akkor nagyon egyszerű dolgot kell tenned. Where you can do it every day. Amit minden nap meg lehet csinálni. Everybody can do it. Mindenki meg tudja csinálni. Yeah. Then we can be successful. És akkor lehetünk sikeresek. Yeah. So today, I'm going to share with all of you. És így ma meg fogom osztani. Okay. The major concern in health. Mindazt a fő mozgatórugót, ami az egészséggel kapcsolatos. Also a little bit on wealth, money. És természetesen szó lesz egy kicsit a gazdagságról is, a pénzről. And also the final aims of DXN. Aztán a DXN végső céljairól. To become a free person. Hogy hogyan lehet szabad ember. So in DXN, 3 things very important to us. A DXN-ben 3 dolog nagyon fontos a számunkra. One is health. You need to have a healthy body. Az első az egészség, egészséges test kell. Something is wealth. A másik pedig a gazdagság. Yeah. The third thing is happiness. A jólét, és ez összességében a boldogság. Yeah. I have been traveling through the whole world, many parts of the world. Yeah. Bejártam az egész világot. And be frank to all of you, I seldom meet a genuinely happy person nowadays. És természetesen, ha körültekintek, akkor nagyon ritkán találkozom igazán boldog emberekkel. Everywhere you go, no? Bármerre megyünk. In Malaysia, Malajziába, in Australia, Ausztráliába, in Arabs, az arab országokba, even in Americas, Amerikába. people are not happy. Az emberek nem boldogak. Now, 15 years ago, 15 évvel ezelőtt, when DXN established our company, amikor a DXN-t megalapítottam, so I having this kind of meeting, to the masses. volt egy ilyen jellegű találkozó, mint ez a mai. I still remember that time. Még mindig emlékszem arra az időre. That time, out of 11 people, 1 person is depressed, no? They're having some mental problem. Akkor abban az időben 11 emberből 1 embernek, ha volt valamilyen problémája mentálisan. After 15 years, 15 év elteltével. the technology has been improved a lot. Nagyon sokat fejlődött a technológia. We can go to internet chatting. Pillanatok alatt csetelhetünk az interneten. We can fly here and there. Repülhetünk oda-vissza.
bárhová. The border have been abolished now. We can travel freely. A határok megszűntek, teljesen szabadon tudunk utazni. Are people become more happy? De az emberek boldogabbak lettek? No. Nem. Nowadays, Mostanság the ratio become out of 4 people, az arány az úgy változott, hogy 4 emberből 1 person is depressed. 1 ember depressziós. Okay? Out of 4 people, 1 person is something wrong with the mind. 4-ből 1 embernek valami gond van. What is the problem nowadays? Mi a probléma manapság? Yeah. You know why I started my genotherapy, my session with problem? Amikor én a genoterápia ülésemet elkezdtem ezekkel a problémákkal, Because my magic formula mert az én varázslatos formulám is that we do not sell products. az arra vonatkozik, hogy mi nem termékeket értékesítünk, We sell solution to the problem. hanem megoldást a problémára. We are not salesmen. Nem értékesítők vagyunk, nem ügynökök. We are the solution provider. Mi a megoldást biztosítjuk. So which one is better, to sell the products or to provide the solutions? Melyik a jobb, termékeket értékesíteni, vagy egy megoldást nyújtani? To provide the solutions is much more effective than selling the products. Megoldást nyújtani sokkal hatékonyabb, mint termékeket árulni. Yeah, that's why now we talk about the problem. És ezért beszélünk erről a kérdésről. Yeah. A few years ago, Néhány évvel ezelőtt, when I went to Australia, amikor elmentem Ausztráliába, I always quote this Australian example, you know. én mindig fel szoktam hozni ezt az ausztrál példát. The people in Australia telling me, Azt mondják nekem az emberek Ausztráliába. you see, Dr. Lim, Dr. Lim, I do not need your products. nincs szükség a termékeire. Because in Australia here we eat organic food, you know. Mert itt Ausztráliában mi természetes ételeket eszünk. So we have a very clean water. Nagyon tiszta a vízünk. Our air is fresh. The air is very beautiful, fresh. A levegő az nagyon friss, nagyon jó. I do not need your products. Nincs szükségem a termékre. Yeah. Then I asked our fellow Australian Megkérdeztem az ausztrál barátaimat. one very basic question. Egy nagyon alapvető kérdést tettem fel nekik. In this Asia Pacific, Ez Asia Pacific, az ázsiai és a csendes óceáni térség, that including this New Zealand and Australia, beleértve Ausztráliát és Új-Zélandot, which country have the highest suicidal rate? Which country where they commit suicide more frequently? megkérdeztem tőlük, hogy ebben az egész régióban melyik az az ország, ahol a legtöbb öngyilkosság van. Can you guess? It is Australia. Kitalálod? Ez Ausztrália. So I asked the Australian, Így megkérdeztem az ausztrálokat, you have organic food, good food, you know? jó az ételetek, igaz? Organikus ételeket esztek. You have good water, Jó a vizetek, you have good air, friss levegő van, you have good government, jó a kormányotok is ráadásul, everything is good. minden oké. Then why pang you commit suicide? Akkor miért lesznek öngyilkosok? Ennyien. You know, everything is good Érted? Minden jó, except the food you're eating. kivéve az étel, amit eszel. You are what you eat, you know. Az vagy, amit megeszel. Yeah. If you eat the wrong food, Hogyha rossz ételt fogyasztasz, you become a wrong person. akkor egyszerűen rossz személyé változol. What is the problem with our food? Mi a probléma az ételekkel? First thing first Az első dolog először. is the quantity of food that you're eating. A mennyisége az ételnek, amit elfogyasztasz. Do you need how many meals a day to survive as a human being? Tudod, hogy mennyire van szükséged ahhoz, hogy túléljél, mint emberi lény? How many meals? 1 meal? 2 meal? Mennyi? I think someone have already give the genotherapy. Yeah. We need only 1 meal a day to survive. Egyetlen egy étkezésre van szükségünk csak. So how many meals are you taking? Hogy túléljünk egy napot. Hányszor étkezel napot? How many meals are you taking a day? Let us count. Let us count. In the morning we take breakfast. Akkor számoljuk össze. Reggelizünk, Then about 10 to 11 we take tea time. akkor 10-11 óra között lehet, hogy elfogyasztunk valami teát, vagy Then lunch time we valamit. take lunch. Aztán ebédelünk, Then in the afternoon we take in the high noon we take high tea. aztán délután elfogyasztunk egy délutáni teát esetleg, Then we take dinner. aztán vacsorázunk, After dinner your friend call you, go outside and we take supper. és utána esetleg felhív a barátot, hogy menjetek el valahová, és ott még eszel valamit. Ilyen So you take vacsora 6 meals a day Ez 6 étkezés egy nap. instead of 1 meal. Egy helyett. Now. Look at our bodies. Meg kell néznünk a testünket. In order to digest your meal, Az, hogy megemészt az ételt, 2 organs is very important. 2 szerv nagyon fontos. First is the liver, Az egyik a máj, and the other is the pancreas. Pancreas. And
Másik a hasnyálmirigy. Yeah, these are for this thing. Now, just a rough classification. All the oily, fat, everything is digested by your liver. Ez az összes olajos és zsíros dolog azt az epe emészti, The starch and the sugar, everything is by the pancreas. és az összes cukros dolgot, az pedig a hasnyálmirigy. Okay. Now, we are supposed to work 8 hours a day, am I right? 8 órát dolgozunk általában naponta. If I ask you to work 24 hours a day, what happened to you? Hogyha azt kérném, hogy 24 órát dolgozz, mi történne? You become mad, you become mad, 24 hours a day? Yeah. Now, Nehéz lenne 24 órát dolgozni naponta. your liver is supposed to work 8 hours a day. Az epe, 8 hours a day, yeah. neki is 8 órát kell dolgoznia naponta. Now with 5 to 6 meals, no? 5-6 étkezéssel You have to work around the clock. azt eredményezed neki, hogy egész nap működnie So kell. eventually, the liver and the pancreas will become fatigued. They're tired, Fatigue. They become tired. Ez mind a két szerv ebben a dologban, ebben a 6 étkezésben egyszerűen elfárad. Yeah. And liver is a chemical factory in the body. És az epe, ez a kémiai központ a testben. So when liver become fatigued, become tired, Ha az epe elfárad, the chemical composition in your body will be out of balance. akkor a szervezetet kémiai kompozíciója ki fog billenni az egyensúlyból. Then your mood become up and down, no, your mood. És a kedved az így hullámzani fog. In one moment you become happy, Az egyik pillanatban boldog vagy, in next moment you become depressed. a másik pillanatban depressziós. There is a swings of moods, no. És így hullámzik a hangulatod. There's the first stage of the problem. Ez az első kérdése a problémában. Then because of the swing of mood, of this thing, emotionally we become unwell. We become not happy. És ebbe a hullámzásban nem érezzük jó magunkat, ebben nem vagyunk boldogok. Then we become agitated very easily. We become angry very easily. Nagyon könnyen haragos leszel, nagyon könnyen fel lehet idegesíteni. Then we always feel tired. Mindig fáradtnak érzed magad. Our sleep is not well. Nem jól alszol. Then eventually the skin also become dry. A bőröd kiszárad. So a lot of problems coming. Tehát nagyon sok probléma jön az évek során. Yeah. Then after that the cholesterol level build out. Aztán a koleszterol szintet felemelkedik. Yeah. So you can see the problem not when you're eating too much. És rögtön látod ezeket a problémákat, hogyha túl sokat eszel. Yeah. Then what you call, after that people asking me, okay, if this is the case, Dr. Lim, I should go on diet. És akkor ezt, amikor így felvázolom embereknek, akkor azt mondják, hogy hát ha ez a helyzet, Dr. Lim, akkor diétáznom kellene. My advice to you is that don't go on diet. Az én tanácsom az, hogy ne diétázz. Because if you reduce your food, mert hogyha lecsökkented az elfogyasztott ételek mennyiségét, psychologically, pszichológiailag, you become more hungry, még éhesebb leszel. So diet never work. Így a diéta nem nagyon működik. So the best way to be on diet, you know what to do. A legjobb módszer a diétával kapcsolatban a következő. You should eat very, very slowly. Nagyon lassan egyél. You know, because when you eat, it takes about 5 to 10 minutes to communicate with the brain. Mert amikor eszel, akkor 5-10 perc kell, hogy a szerveid kommunikáljanak az aggyal. 5-10 perc késéssel. If you eat too quickly, hogyha túl gyorsan eszel, by the time you feel full, amikor te úgy érzed, hogy már megteltél, it's already 5 to 10 minutes, no, overshoot. Akkor már 5-10 perc késésbe vagy. You can imagine, during that 5 to 10 minutes, how much food you are going to eat. El tudod képzelni, hogy ha gyorsan eszel, akkor ebben az 5-10 perces csúszásban, amikor már jól laktál, csak még az agyad ezt nem észlelte, mennyi extra ételt fogyasztottál el? So many people having the experiences, when they are full, they stop eating. Nagyon sok embernek az a tapasztalata, hogy amikor akkor hagyja abba az evést, amikor már úgy érzi, hogy megtelt. After 5 to 10 minutes, when the real message come, they become very full. Akkor 5-10 perc elteltével, amikor a valódi üzenet érkezik meg, akkor már úgy érzi, hogy túl sokat evett. So the first rule for the health is that eat very, very slowly. Tehát az első szabály az evéssel kapcsolatban az egészségedért az, hogy egyél nagyon-nagyon lassan. I think when you go to the old European dinner, hogyha a hagyományos európai ebédet veszik I remember one time when I in Paris. Én emlékszem erre egy alkalommal, amikor Párizsban voltam. So we have 45 minutes for the appetizer.
Yeah, slowly, eat slowly. 45 percig fogyasztottam az előételt, So another 45 to 1 hour for the dinner. és akkor egy másik 45 perc, 1 óra volt a maga a vacsora, Then another 45 minutes for the dessert. és akkor megint másik 45 perc a desszert. That is a good way. Ez egy jó mód. You eat slowly, you know. Lassan. Yeah. Nowadays people eating super fast. Ma mindenki ilyen szuper gyorsan eszik. You ruin your health. Ezzel lerombolod az egészséget. Okay, this is the first problem. Ez az első probléma. Okay, and then come to the second problem. Aztán a második probléma. This is the main topic of today. Ez a mai nap fő témája. You see, our body is an alkaline body. Alkaline. Our body alkaline. A mi testünk az egy lúgos test, We're supposed to eat alkaline food, you know. ezért lúgos ételeket kell fogyasztanunk. We should eat 4 parts of alkaline food with 1 part of acidic food. Így 4 rész lúgos ételt kell elfogyasztanunk, 1 rész savas ételhez képest. Yeah, just as a rough indication, Természetesen ez egy körülbelüli durva irányadó. all vegetable are alkaline. All vegetable are alkalines. Minden zöldség lúgos. All the meat, no? Whether it's fish, whether it's poultry, whether it's beef or mutton, all are acidic. Mindenféle hús savas. Yeah. Then about the bread, the wheat and also rice. Természetesen ezzel kapcsolatban jön ugye a rizs, a kenyér, a búza. If it is whole grain, Hogyha ez teljes magvas, it's brownish, akkor barna, it's alkaline. az lúgos. If you polish it until you become very white, Hogyha kipolírozzuk, amíg egészen fehér lesz, it is acidic. az már savas. Okay. The problem nowadays, Manapság a probléma, people have changed this ratio, no? megváltoztatták az emberek ezt az arányt. They take 4 part acidic 4 rész savas ételt fogyasztanak, and 1 part alkaline. és 1 rész lúgost. Look at your breakfast. Nézd meg a reggelidet. What are you eating in the morning? Mit eszel reggel? You're eating this bacon. Eszel egy kis szalonnát, vagy ilyen békönt, You're eating sausage. aztán ilyen mindenféle kolbászokat esetleg, You're eating white bread. fehér kenyérrel. Is that acidic or alkaline? Ez most akkor savas, vagy lúgos? It's very acidic, you know. Ez nagyon savas, igaz? When come to the lunch, Amikor elérkezik az ebéd, what do you take for your lunch? mit eszel ebédre? Okay, so we still have some this what they call roasted chicken. Akkor ott van egy kis mondjuk grillcsirke, We have sülcsirke. we have this mutton what they call mutton chop. We have this what they call we have all the this meat. Birka, vagy bármi egyéb állati húsok. They're also acidic. Ezek szintén savasak. When you go to the dinner, Hogyha a vacsorát nézzük, so you eat the stew, eat all the what they call the barbecued food. mindenféle sült húsokat eszel. That is very highly acidic. Ezek nagyon magasan savas étel. Then you take soft drink, Aztán fogyasztasz valamilyen üdítőt, carbonated drink. szénsavas üdítőt. Do you know that is very highly acidic? Ez nagyon-nagyon magasan savas. If you take 1 glass of soft drink, Egy pohár üdítő, you need 20 glass of water to flush out the acidity. egy pohár üdítő elfogyasztása után 20 pohár vizet kellene elfogyasztanod, hogy egyensúlyba helyezd a savas. If you inject the soft drink directly into your blood, Ha befecskendeznéd direkt a véredbe az üdítőt, a person will die in 20 minutes. 30 percen belül meghalna az illető személy, aki be ezt So you can see the befecskendezné. problem now? Érted a problémát? So we become highly acidic, the food. Az ételen keresztül elsavasodunk, So when the food become acidic, there are 3 defense from the body. 3 defenses. és amikor savas ételeket kap a szervezet, akkor 3 védekező vonala van erre. The first defense is to remove the acid physically from the bodies. Az első az, hogy fizikailag megpróbálja ezeket a savakat eltávolítani a testből. But there is a limit your body can do. Ebben vannak azért határok, amit meg tud tenni a szervezeted. Just now when I say that 1 glass of soft drink, you need 20 glass of water. Ugye azt mondtuk, hogy egy pohár üdítőhöz, szénsavas üdítőhöz kellene 20 pohár víz. And how many glass of water you are drinking a day? És hány pohár vizet iszol egy nap? I better drink some, no? Akkor ígyunk mi is most. You need 20 glass. 20 pohár kell, So we take about 8 glass a day, am I right? de körülbelül 8 pohárral elfogyasztunk. Then what Igazam van? happened to the extra acid? Akkor mi történik az extra vízszükséglettel? So your body go to the second defense.
A szervezeted belép a második védelmi sávjába, to keep aside the acid. Keep it aside. megpróbálja elzárolni valahová ezeket a savakat. And how to keep it aside? És hogy lehet elzárolni ezeket? The body will combine the acid with this what they call non-reacting elements. A test megpróbálja a savat elcsomagolni ilyen nem reagáló egységekbe. Like the fat in the body. Például a tested zsírtartalmába Yeah. You combine with the fat. összekombinálja a zsírral. That's why nowadays people become obese. És innentől kezdődik a túlsúly. People become obese not because they are eating too much. Az emberek nem attól kezdnek túlsúlyosak lenni, hogy túl sokat esznek, People become obese because they are eating acidic food. hanem attól lesznek túlsúlyosak, hogy savas ételeket esznek. Even you are on diet, A saját diétád is, a saját étrended, if the food is acidic, hogyha az étel savas, you become as fat as it is. akkor annyira leszel kövér, amennyire savas az étel. Yeah. Then you combine with like the other type of this, like it become a uric acid. Uric acid, any kind of acid in the body. Felgyülemlik a húgysav a szervezetedben, Yeah. So in the second phase, no, the uric acid, the cholesterol, it combine with cholesterol. Combine with cholesterol in the body. ez a sav ugye kombinálódik a magas koleszterol szinttel, So when you eat acidic foods, tehát hogyha savas ételeket fogyasztasz, so what will happen to your body? akkor mi történik a testeddel? The uric acid, the cholesterol will coming up. Felmegy a húgysav tartalom, felmegy a koleszterol tartalom, The body will become obese. és elkezdődik a túlsúly. This is the second stage, you know. Ez a második fokozat. Not only that, you know. You will become depressed. Mentally you become depressed. És ez nem áll meg itt, hiszen ez hatással lesz arra is, hogy depressziósá válhatsz ezen keresztül. Because your liver and your pancreas had to spend a lot of energy to do that. Mert az, hogy mindezt teljesítse, feldolgozza, mentesítse a szervezeted, ugye a hasámirigy és az epe, meg a máj, az egyszerűen fáradttá teszi a testedet. That's why if a person, his mood is swinging, no? His mood, swimming. Tehát, hogyha valakinek hullámzik a kedélye, there is the indication that there is very wrong with the food. annak az azt mutatja, hogy valószínűleg nem megfelelő ételeket fogyaszt. A few years ago, Néhány évvel ezelőtt I have a this session in Germany. volt egy ilyen találkozó Németországban, So the time there's one psychiatrist, you know, in front of the rows. és a sorok elején ült egy pszichiáter, So she's asking me what kind of theory I am, because he never heard, you know, that this mental problem is due to the body's problem. és így megkérdezte, hogy micsoda teóriával állít elő doktor úr, soha nem hallott még erről, hogy a mentális problémák bármi kapcsolatban lehetnének a test problémáival, vagy az étrendi problémákkal. Because people always solve a mental problem through hypnotism. Mert az emberek a mentális problémákat megpróbálják megoldani hipnózison keresztül, Yeah, to find out what is a past trauma. megpróbálják kitalálni, hogy mi volt az a múltbéli trauma, ami ezt okozza. Or do a lot of questionnaire to question him, you know. Aztán egy csomó kérdőívet kitöltenek, Then at the end of the day, we prescribe drug. és aztán a nap végére kapnak valamilyen gyógyszert felírva receptre. How many depression can we treat in this way? De mennyi depressziót lehet kezelni ezen So a módon? there's a question I asked to the psychiatrist. Have you successfully treated how many of these people? És én megkérdeztem ezt a pszichiátert, hogy hány embert kezelt sikeresen ezekkel a módszerekkel. When you hypnotize a person, Hogyha te hipnotizálsz egy szemét, you dig out the old trauma. feléleszted a régi traumákat, If you are not careful, you know, és ha nem vigyázol, they become worse than before. akkor rosszabb lesz a helyzet, mint volt. They become more agitated, you know. Sokkal inkább zavartak lesznek. So I told them the best way is that És azt mondtam nekik, hogy a legjobb módszer you must understand, az, hogy meg kell értened, mind and body cannot be separated. hogy a test és az agy nem elválasztható. What happened to the mind will affect the body. Ami történik az aggyal, az befolyásolni fogja a testet. What happened to the body will affect your mind. És ami történik a testtel, az befolyásolni fogja az agyat. I give you one classic example. Egy nagyon klasszikus példát mondok erre. When a person is depressed,
Hogyha egy személy depressziós, it will affect the appetite, am I right? The appetite. ez hatással lesz az étvágyára. Either they eat too much or they eat too less. Vagy túl sokat fog enni, vagy túl keveset fog enni. So when the appetite is affected, the gastrointestinal system, the stomach will be affected. És ezen keresztül ugye az emésztő rendszere is So a person kapcsolatba jön. a person is depressed. Tehát az ember depressziós, Eventually he is going to have some stomach problem. lesznek gyomor problémái, You agree? The reverse is true, no? és ez visszafelé is igaz. If a person is having a stomach problem, Hogyha valakinek gyomor problémái vannak, he's going to have an appetite problem. étvágy problémái lesznek, He will be depressed. és depressziós lesz. So this reverse is true. Okay? So what should we do now? Tehát ez minden összefüggésben van. Mit kell akkor most tennünk? To have a happy life, Hogy egy boldog élet felé nézzünk. you must have a happy meal, no? Ahhoz, hogy boldog legyen az életed, boldog étrendet kell, hogy fogyasz. You eat the wrong meal, Hogyha rossz ételt eszel, it's going to ruin everything. az hajlamossá tesz arra, hogy minden felboruljon. Then many people after listening to my talk, no? A legtöbb ember, aki meghallgatja az én előadásomat, They say, oh, Dr. Lim, if this is the case, I will become vegetarian. azt mondja, hogy doktor úr, hogyha ez a helyzet, akkor legjobb, hogyha vegetáriánus leszek. So I ask him, how long can you become vegetarian? És megkérdezem tőle, hogy hát mennyi ideig tud valaki vegetáriánus lenni? You can become vegetarian for 1 day, 2 days, Meddig szeretnél vegetáriánus lenni? 1 napig, 2 napig? 1 week, 2 week? 1 hétig, 2 hétig? When you come to the 3rd week, you forget who is Dr. Lim. A 3. héten elfelejtett, ki volt ez a Dr. Lim, You go back happy with the mutton and with the beef. és akkor visszatérsz a beefsteakhez. So this is not the proper way. Tehát ez nem a megfelelő útja. You cannot change a person's diet habit. Nem tudod megváltoztatni Remember, valakinek az étkezési szokásait. when I go throughout the whole world, no, many members they look at what I'm eating, no. Ahogy utazom szerte a világon, nagyon sok partnerünk is nézi, hogy mit eszek. Én mit eszek. I tell the member, don't look at what I eat. És azt mondom nekik, hogy ne nézd azt, amit én eszek, We just have to eat anything the hotel provide, you know. mert ugye azt tesszük, amit a hotel biztosít. I cannot ask the hotel to prepare special food for me. That's not practical. Nem tudom megkérni a hotelt, hogy különlegesen speciális ételeket készítsen nekem. So this is a big problem. Am I right? Tehát ez egy kihívás, így van? So what is the solution for this problem? És mi a megoldás akkor erre? You cannot change your diet. Ha nem tudod megváltoztatni a diétádat, Okay. So the only solution is that you eat something which is very alkaline akkor fogyasztasz valami olyat, ami nagyon lugos. to neutralize the food. Hogy neutralizálja, hogy semlegesítse az ételt. That's a good solution, am I right? Ez jó megoldás, igaz? So what is the strongest alkaline food in the world, naturally? Mi a világon a legerősebben lugos étel? Természetes étel. Any idea? Van ötleted? What is the strongest alkaline food in the world? Mi a leglugosítóbb étel a világon? Maybe you can guess. Találgass. Relax now. Today is not a very serious session here. Ma lazítsál, nyugodtan be lehet kiabálni, nem semmi túl komolyat, nem. Pineapple, algae. Yeah, pineapple is alkaline, but not so alkaline. Algae, like spirulina. Spirulina is alkaline, but not so alkaline yet. I want the strongest Az alkaline. ananász is lugos, az alga is lugos, de nem a legerősebb. Spirulina is very alkaline, but there's one more A alkaline than spirulina spirulina. tényleg nagyon lugos, de van még egy, ami nála erősebb. What's that? Ganoderma? Yes, Ganoderma. Ganoderma is the strongest alkaline food in the world. A ganoderma a legerősebb lugos étel a világon. It contains more than 300 types of alkaloid, you know. 300 types of this alkaline element. Tehát 300 különböző lugos elemet tartalmaz. So the best way is that we take Ganoderma. Tehát a legjobb módszer a lugosításra az, hogy ganodermát fogyasztasz. Okay, before we go further, I ask you one more question. Mielőtt ebbe belemennénk, még egy kérdést szeretnék feltenni. How about coffee? Is coffee acidic or alkaline? Mi a helyzet a kávéval? A kávé savas vagy lugos? Acidic. Acidic? Most of the people say. Most of the people say acidic. Now let's talk about vinegars. Vinegars, no? Vinegars, is it acidic or alkaline food? Vinegars. Which one? The vinegars. Az ecet az savas vagy lugos?
Acidic. Acid? Wrong. Vinegar is alkaline food. Alkaline food is not by taste, no? It's by the action of the food. Az ecet is lúgos. A savasságot nem az íz dönti el, hanem az, hogy hogyan viselkedik az illető étel. Like lemon juice, lemon juice, lemon, A citromlé, orange. narancslé, They are alkaline food ez mind a kettő savas. because when you take into the body, acid remove acid. You remove the acid from your body. Mert hogyha ezt elfogyasztod, akkor savas dolgok távoznak a szervezetedből. So your lemon, your orange, the vinegars, all are alkaline food. Mind a citrom, mind a narancs, mind az ecet alkáliak, azaz lúgosak. Provided your orange is a natural orange, Természetesen, ha a narancsod egy természetes narancs, your vinegars are natural vinegars. és az ecet az pedig természetes szintén. Last time we produced vinegars using apple, using grapes, using grains, am I right? Csináltunk ecetet már szőlőből, almából. Yeah. Nowadays you go to supermarket, Ma elmész a szupermarketbe, you buy the sparkling clear vinegars. és kristálytiszta ecetet veszel. You know what type of raw material for the vinegars in the supermarket? Tudod, hogy milyen alapanyagból készül ez az ecet? It's just acetate kind of acid. It is produced from petroleum and natural gas. Ezt át tudják alakítani ecetté a petróleumot és a természetes gázokat. Synthetic vinegars. Ez szintetikus ecet. Now you are telling me, Most azt mondod, when you take synthetic vinegars, is it acidic or alkaline? most megkérdeztek, hogy ez a szintetikus ecet, ez vajon savas vagy alkáli? It's not Savas vagy alkaline. lúgos? It's very, very acidic. Ez természetesen nagyon-nagyon savas. So you have two vinegars. Tehát ott van két ecet, Natural vinegars, a természetes ecet, like this apple cider, mondjuk mint az alma, is very good for your health. ez jót tesz az egészségednek. You have synthetic vinegars, Ott van a szintetikus ecet, very bad for the health. ami nagyon rossz az egészségednek. You agree with me? Egyetértesz ezzel? Come to coffee. Na nézzük a kávét. We have two types of coffee. Kétféle kávé van. We have natural coffee, Van természetes kávé, which is very costly. ami költséges. Now people already know what the structures of caffeine. They can have a synthetic coffee. És most már tudják a gyártók a koffein összetételét, úgyhogy Nowadays- bármikor gyártanak szintetikus kávét. You go to the supermarket, Elmész a szupermarketbe, you buy the cheap coffee there. megveszed az olcsó kávét, They want mostly a synthetic coffee. ebben általában szintetikus kávé van. So you're telling me the fault is not with the coffee. Coffee is an alkaline drink. A hiba nem a kávéban van. A natural Nyugodtan coffee. mondhatod, a természetes kávé az lúgos. Just like tea. Tea, you know. Nézzük a teát. Many years ago, doctor tell you, don't drink tea. Nagyon sok évvel ezelőtt azt mondták az orvosok, ne igyál teát. Tea is bad for your health. A tea nem egészséges. But no, now almost every doctor asks you to drink tea, you know. Mostanában a legtöbb orvos javasolja a teát. Tea can lower your cholesterol. A tea csökkentheti a Tea koleszterolt, can remove your citric acid. a This, tea el tudja távolítani a szervezetedből a Tea savakat, can make your body slim. a tea segít a testsúlycsökkenésbe. Why? Because tea is an alkaline drink. Miért? Mert lúgos ital. When you remove the acid from your body, Eltávolítja a testedből a savakat. the cholesterol, the fat level will coming down. És akkor ez egyúttal magával lehúzza a koleszterol és a zsír szintet is. For the last few years, Az elmúlt években many doctors started to ask you to drink coffee. nagyon sok orvos azt javasolta, hogy kezdjél kávét inni. They found that coffee is even more potent than tea Rájöttek, hogy a kávé még potenciálisabb, mint a tea. to bring down the acid level in your body. Hogy lehúzza a sav szintjét a We have read it in the medical journals, orvosi újságokban lehet ezt olvasni. even in what they call this National Geographic. A National Geographicban is lehetett erről olvasni. They started to ask people to drink coffee, Javasolni kezdték az embereknek, hogy igyanak kávét. provided it is a natural coffee. Természetesen, hogyha ez egy természetes kávé. So we say drink coffee Tehát igyál kávét, can reduce the cholesterol, csökkentheti a koleszterol szintet, can make your body slim now. testsúlycsökkenést okozhat. Why? Miért? Because remove the acid from your body. Mert eltávolítja a savat a testedből. So this coffee, if combined with Geronoma, it becomes very strong.
Így, hogyha a kávét összekombináljuk a ganodermával, akkor ez nagyon erős lesz. So can you understand now why our coffee sell like hot cake throughout the whole world? Érted már, hogy miért kell el ilyen sebességgel a mi kávénk a szerte a világon? Our coffee is a natural coffee, it's not a synthetic coffee. A mi kávénk az egy természetes kávé, nem egy szintetikus kávé. Synthetic coffee, you know. Many people after taking the synthetic coffee, Hogyha elfogyasztunk egy szintetikus kávét, they have sleepless night. az okozhat álmatlan éjszakát. We are telling people, Mi azt mondjuk az embereknek, natural coffee, yeah, természetes kávé, can treat insomnia. Cannot sleep, you know. a természetes kávé, az kezeli az álmatlanságot is. Many people are laughing, you know, how can you treat insomnia with coffee? Ezen sokan nevetnek el. Hogy lehet az álmatlanságot kávéval kezelni? Then we have one case in Mexico. Van egy esetünk Mexikóban. The fellow claimed that he never slept for 27 years. Az illető azt mondta, hogy 37 éve nem alszik. So after listening to us that coffee can make people sleepy, És he buy our coffee. miután meghallotta azt, hogy a kávé, a természetes kávé az segíthet az álmatlanságba, kipróbálta a kávénkat. So after a cup of our DXN coffee, És egy pohár DXN kávé után, the next moment that he can remember is already early in the morning, you know, he slept on the table. a következő pillanat, amire emlékezni tudott, az már másnap reggel volt. First time in his life. Elaludt az asztalnál először életében. So when he come to the office, Tehát amikor bejött az irodánkba, he buy a few carton of the, not box, no, carton, you know. néhány a few kartonnal cartons. vásárolt a kávéból. Then the staff asked him, why you buy so much coffee? És az ott dolgozók kérdezték, hogy hát miért vesz egyszerre ennyi kávét? He said, I better buy more in case you run out of stock. És azt mondta, hogy hát jobb, ha bespájzolok otthonra, mert hát ha kifogy a készlet. And he's right, you know. Az irodában. He's right. Igaza van, igen. When people learn about this, they buy a lot of coffee and we are run out of stock És in Mexico. Igaza lehet, mert ha mindenki így ilyen mértékben vásárol, akkor elfogyhat a raktárkészletünk, és akkor neki nem lesz kávéja. So I think you're in Hungary, better you buy in carton now. Tehát te is jobban teszed itt Magyarországon, hogyha veszel egy kartonat, biztos, ami biztos. Yeah, otherwise you run out of stock when people know the goodness of the coffee. Mert az emberek megtudják, hogy milyen jó a kávénk, akkor hamar kifogy a raktárkészlet. But no need to worry, we are going to put up a central warehouse here. Nem kell ezen aggódnod, mert a központi raktárunkat azt ide fogjuk helyezni. Yeah, to cater for this European market here. Az egész kelet-európai és centrál-európai piacra. So let me conclude, summarize the problem that we are facing. Hagy foglaljam össze azt a problémát, amivel szembesülünk. Nowadays people are not happy, people are depressed, people feel the world become grey, you know, not interesting. Az emberek manapság nem boldogak, depresszióra hajlamosak, a világ kezd egy kicsit így elszürkülni, nem annyira érdekessé válni. Because their liver and pancreas become tired, Azért, fatigued. mert az epéjük, a hasnyálmirigyük ki van fáradva. The liver and pancreas become fatigued due to two factors. És ez a két szerv ez azért fárad el, First is the overconsumption of food. mert túl sok ételt fogyasztasz el, Secondly is that too much acidic food we are eating. és túlságosan savas ételeket fogyasztasz. So to overcome this problem, És ezekre a problémákra you need to do two things. két dolgot kell csinálni. First thing, eat very slowly. Az első az, hogy lassan kezdesz enni, So let your stomach have enough time to send the message to your brain. és ezzel elég időt hagysz a gyomrodnak arra, hogy üzenjen az agynak. Try to bite this thing at least 20 to 30 times before you swallow. Próbáld 20-szor, 30-szor megrágni a falatot, mielőtt lenyelnéd. Some people will one bite, you know, straight away they swallow down the food. Sokan That's bad. egyet talán egyszer rágnak, vagy egyszer harapnak rá, és már nyelik is le. Try to count 1, 2, 3, 4, 5 until 20. Tehát kezd el számolni ezen túl, 20-ig. Okay. Második, Secondly, you must take alkaline food to balance the acidic food we are eating. lugos ételeket kell fogyasztanod ahhoz, hogy egyensúlyba hozd a savas ételek hatását, amit elfogyasztasz. The best alkaline food you can find in the market now is the DXN Ganoderma and DXN coffee. És a legjobb lugos étel, amit találhatsz ma a piacon, az a DXN Ganoderma és a DXN Ganoderma kávé. So when people understand this, no, they will buy our coffee, they will buy our this RGNGL naturally. No need to push the market, no need to push the product. They will buy it, no. És ezt megértik, ezt az egész dolgot az emberek, akkor természetesen meg fogják vásárolni a termékünket, nem kell semmit erőltetni. Many of our member, Nagyon sok tagunk they become a member, azért lett tag, they become very excited.
Nagyon lelkes lett attól, They go and knock to their friend's house, knock the door. és ettől az egésztől, és elkezdtek kopogtatni az ismerősök ajtaján, Then straight away they tell a friend, you see, I have good coffee from Malaysia, you know. és megmutatták, hogy nagyon jó kávéhoz jutottam, Oh, please buy the coffee. vegyél ebből. So next time your friend see you from Flanlaw, he escaped in the back door there, you know. És ez azt eredményezheti, hogy ha legközelebb a barátod meglát a kapu előtt, vagy a kertkapu előtt, akkor megpróbál kiszökni a hátsó ajtón. This is not the right way to sell coffee. Tehát nem ez a megfelelő módja annak, hogy a kávét értékesítsd. So we should sit down with a friend, Egyszerűen csak ülj le a barátoddal, give them some statistic. adjál neki néhány statisztikát, Many years ago, it's 11-1. hogy néhány évvel ezelőtt ugye 11 volt az 1-hez az arány, Now very serious, 4:1. ma 4 az 1-hez az arány, 4 people, one is sick, you know. How about the other 3? 4-ből 1-nek ugye mentális problémái vannak, mi a helyzet a másik The other 3 3-mal? is half sick. Ő csak félig beteg. You see, that's why we have 100% market now. Tehát gyakorlatilag 100%-os piaci So potenciál. next time when you are driving, you know, Amikor vezetsz, people horn you, overtake you, emberek dudálnak rád, megelőznek, leszorítanak, don't get angry, you know. ne legyél mérges. He's number 4. Ő a 4-es. A lot nowadays. A lot nowadays. Nagyon sok. That's good, you know. That's our market. Ez jó, mert ő piaci potenciál. Next, that's why I'm telling all the ladies, no. Én a hölgyekhez So szólok, next time your husband come back, amikor legközelebb hazaérkezik a férjed, if your husband make a lot of noise, he angry, make a lot of noise. sok zajt csinál, mert valaki felidegesítette, mérges, Don't quarrel with your husband. Don't quarrel with him. ne vitázz vele, You prepare a cup of DXN coffee. hanem csak give to him. készítesz neki egy finom DXN kávét, Yeah, in 20 minutes everything beres, okay. 30 perc múlva minden rendben lesz. So the same as men. Ugyanez a helyzet az urakkal, So when your wife necking you, amikor a feleséged rágja a füledet valamiért, they want sparkling diamond. éppen csiszolt gyémántokat szeretne, No need to give her diamond. nem muszáj rögtön a gyémántért szaladni, Give her a cup of DXN coffee. csinálsz neki egy jó kis DXN kávét, Much cheaper than that. és olcsóban is jössz ki. Yeah, but maybe when the business become good, Majd, ha az üzleted jól megy, then we can have a real diamond. akkor majd lehet szó a gyémántról. This is a problem that faced by the human being nowadays. Ezekkel a problémákkal szembesül Everywhere I go, az no. emberiség manapság. What do you call? It doesn't matter which country you are in, Teljesen mindegy, hogy melyik országban vagy. what religions, what people you are. Milyen vallásod van. 4:1 is the same throughout the whole world. 4 az 1-hez az arány mindenhol a világon. It is a very serious problem nowadays. És ez egy nagyon komoly probléma manapság. But if you look on it positively, De hogyha pozitívan nézed ezt a dolgot, it's a good market for us. akkor egy jó piacunk van. And we are doing a good service to the community, you know. És egy nagyon jó szervizt csinálunk a közösségnek, amiben élünk. We sell coffee to them Kávét értékesítünk nekik, and make them a happier person. és ezzel boldogabb emberekké tesszük. Last time in Malaysia, there's one case, no. A múltkor Malajziában volt egy eset. One woman, he is suffering from depression. Egy hölgy depresszióval küzdött, So he go to see one doctor. és elment egy orvost meglátogatni ezzel kapcsolatban, The doctor prescribed a very strong medicine to her. és az orvos felép neki egy nagyon erős gyógyszert. Actually, that medicine is banned in Malaysia, no. Banned. It's not allowed in Malaysia. It's too strong. Ez egy olyan gyógyszer, ami tiltva van, But somehow the doctors nagyon managed túlerős. to get it and give it to his de patient. valahogy az orvos megszerezte ezt mégis, és oda tudta neki adni. So after she take the medicines, És miután elfogyasztotta ezeket az orvosságokat, she don't have feeling anymore. She can work in the morning to evening, you know. She work very hard. okay. He can work. Tehát nem elmúltak a tünetei, reggeltől estig rendben volt. One day, Egy napon he want to get the medicine for the doctors. újra meg szerette volna kapni ezt a gyógyszert az orvostól. The doctors who work very hard now, 16 hours a day. A doktor is nagyon sokat dolgozott, 16 The 16 órát naponta. the doctor himself also take the medicines. Ez az orvos is fogyasztotta ezt a gyógyszert, But the problem is that the day when he go to the clinic is closed. de a probléma ott kezdődött, hogy amikor a hölgy elment a klinikára a gyógyszerért, akkor zárva volt a klinika. Because the doctor died on the table, no? Mert az orvos meghalt az asztalnál, So that the supply of medicine suddenly stopped, you know. és így az utánpótlás, ennek a gyógyszernek az utánpótlása számára megszűnt. She becomes so wild.
yelling historical. This has become very wild. Hisztériásan kezdett kiabálni, teljesen megvadult, The husband is very afraid, no? és a szíve is nagyon vert a félelembe. They come to see us. What shall we do now? És azt mondta, hogy most akkor mihez kezdjek most? I say very simple. És mondtam neki, hogy ez nagyon egyszerű. We go for mega doses. Mega dosage. Take a lot of Ganoderma. Most egy megadózis ganodermát fogunk elfogyasztani, And let her drink six cup of coffee a day. és 6 csésze kávét naponta, Yeah. In 2 weeks time. 2 hétig. Everything's become better. Okay. És minden rendben lesz. Then the woman come to see me, you know. És aztán eljött hozzám ez a hölgy, He said now she have a much better life. és elmondta nekem, hogy sokkal jobb lett az élete. Because last time when he take this what they call depression pill, Mert amikor fogyasztotta ezt a antidepresszáns tablettát, she have no feeling, you know. nem volt igazából érzése. The world become gray, non interesting at all. The world no longer A interesting. világ to her. olyan szürke lett. And she came out asking herself, now what's the point of living in this world? És így megkérdezte magától, hogy hát mi értelme van élni egyáltalán ebben a világban. Now with Ganoderma, Most a ganodermával, with our coffee, a mi kávénkkal, so the depression's problem is solved. a depresszió probléma megoldódott, Then we found the world very colorful. rögtön kiszíneződött a világ újra. Many of you may have this kind of experience. Nagyon sokatoknak esetleg megvan ugyanez a tapasztalata. After taking the products, no, Miután elfogyasztottad a termékeket, your eyesight become better, egyszerűen jobban kezdtél látni, and you can see the color more. No? és élőbbek lettek a színek. That is a good sign. Ez egy jó jel. The world has become colorful again. A világ színesebb lesz újra. Nowadays, many people they just lost interest in everything, you know. Manapság nagyon sokan elvesztik az érdeklődésüket, így mindennel kapcsolatban. You invite them for movie, you invite them for outing, they say, oh, I'm tired, I want to take rest inside the Hívod house. moziba, vagy hogy menjetek el valóvá, azt mondja, nem fáradt vagyok, inkább pihenek. They're sitting in front of the TV, you know. Ülnek a tévé előtt, Okay, then they keep on changing the channel, one channel after the other. kapcsolgatják a csatornákat egyiket a másik után, Because they lost concentration. mert elvesztették a koncentrációt. When they read, you know, Hogyha when they read the olvasnak, book, he had to read 3 to 4 times one paragraph. olvasnak egy-egy könyvet, akkor 3-4-szer olvassák ugyanazt a részt. He read one book for 5 minutes, 5 percig olvas egy könyvet, throw it away, aztán eldobja, read another book, aztán másik könyvet olvas, throw it away, aztán eldobja. read it again. This is loss of concentration. Ez a koncentráció hiánya. That is a sure sign that is going into depressions. Ez a jele annak, hogy a depresszió felé. You see, when we talk to a person, you know, Hogyha beszélünk egy személyhez, we can know his health condition. beszélgetünk valakivel, rögtön fel tudjuk mérni az egészségi állapotát. If a person talking non-stop from one topic, jump to the other topic, you know, Hogyha ez a személy folyamatosan beszél, egyik témáról a másikra ugorva, this is a bad sign. ez rossz jel. Because he lost concentration, you know. Mert elvesztette a koncentrációt. Why he lost concentration? Miért vesztette el a koncentrációt? Because his body is fatigued, is tired. Mert a teste fáradt. Why the body is tired? Miért fáradt a teste? Because he have a bad sleep. Mert rosszul aludt. Why he's having bad sleep? Miért aludt rosszul? Because the body is acidic. Mert a teste savas. Why is acidic? Miért savas? Back to square one, wrong food. Mert rossz ételeket fogyaszt. So you agree with me? Egyetértesz velem? So that is the simple, most important problem facing by men now. Ez az első és legfontosabb probléma, amivel szembesülünk mostanság. That's why in DXN, happiness is our ultimate aim. Gyakorlatilag a DXM-be a boldogság a legfőbb témánk, You see, how do you define a successful person? és a legfőbb célunk. Hogyan definiálsz egy sikeres embert? When you have 2 big cars inside your house, are you successful? Hogyha 2 nagy autó van a házadban, akkor az már sikeres vagy? No, you would not guarantee success, this guarantee happiness, no. If you cannot pay the mortgage, the car will be taken away by the bank. Ez nem fogja garantálni a boldogságodat, mert ha mondjuk ezeknek a nagy autóknak a részleteit nem tudod fizetni, akkor el fogja vinni a bank. If you have 2 big house, are you a successful person? Hogyha van egy óriási nagy házad, akkor sikeres ember vagy? No guarantee. Nem garantált. You have 2 wives, are you successful? 2 feleséged van, akkor sikeres vagy? No, worse. Nem garantált. Corona, you have you ruin your life. Azzal összerombolod az életedet, mert So összeveszed. that is not the definition of success. Tehát ezek nem a siker definíciói. So in DXN, A DXM-ben
We say, to be a successful person, you must be a free person, you know. Azt mondjuk, hogy ahhoz, hogy sikeres embernek nevezhess magad, szabad embernek kell lenned. If you come to Malaysia, Hogyha eljössz Malajziába, if you like Malaysia, ha tetszik Malajzia, you can stay in Malaysia and you can live there. akkor úgy dönthetsz, hogy ott fogsz lakni. If you go to Paris, Ha elmész Párizsba, you go to America, vagy elmész Amerikába, you like the place there, ha tetszik ott a hely, you can stay there ott maradhatsz, without sending a single cent from your home place. You can survive there. That means you are a successful person. és anélkül, hogy bármit a családi kasszából kellene, vagy bármiből oda átvinni, mégis ott tudsz maradni, akkor sikeres ember vagy. This is the aims that you join DXN. Ezek azok a célok, amiért csatlakozni tudsz a DXN-hez. We wanted to be free. Szabadok akartunk lenni, We need to be a free man. mert szabad embernek kell lennünk. So we do not, in DXN, we do not recognize race, religions, well, this thing. To us is not the important. We do not differentiate. Itt a DXN-ben nem különböztetünk meg származást, nem különböztetünk meg vallást, semmilyen különbséget nem teszünk. Last time when we are in UAE, in these Arabs, when I go to Arabs, Amikor az Egyesült Arab Emirátusokban voltam utoljára, I cannot differentiate Pakistani and Indian, They look alike to me, same. meg nem tudom például megkülönböztetni a pakisztániakat, meg az indiaiakat sem, mert ugyanúgy néznek ki nekem. One day I meet a group of Pakistani. Találkoztam egy csoport pakisztánival egy nap, I thought that they're Indian, I talk very good about India. és azt hittem, hogy indiaiak, és nagyon jókat mondtam Indiáról. They become very angry, They become angry. No, we don't like India. És kicsit idegesek lettek. Yes, És many mondták, years ago. hogy nem vagyunk indiaiak. But nowadays, De ma már the same Pakistani, ugyanaz a pakisztáni, the India, az indiai they can sit on the same table együtt ül egy asztalnál, and drawing all the circles together, és együtt rajzolják a köröket, become a happy DXN family. és tagjai lettek a boldog DXN családnak. Yeah. So this is our aims. Ezek a mi céljaink. So the same thing in Europe here. Ugyanez a helyzet itt Európában. There is no Hungary, there's no Czech, there's no France or German to us. Nincs igazából magyar, vagy cseh, vagy szlovák, vagy német számunkra. There's no Ukraine, there's no Russian to us. Nincs orosz vagy ukrán számunkra. There's only free people. Szabad emberek vannak csak. So try to sponsor them as much as possible. És szponzorálja lehető legtöbbet ezekből a szabad emberekből. So we change the motto of Julius Caesar, the great Caesar in the history, Julius Caesar. Megváltoztattuk a mottóját egy nagy császárnak, a történelem nagy császárának. Julius Caesar say, I came, I see, I conquer, am I right? Ugye a Julius Cézár azt mondta, hogy jöttem, láttam, győztem. But the accent, we say, I came, I see, I sponsor. És a DXN-ben azt mondjuk, hogy jöttem, láttam, szponzoráltam. So basically, you see, we need to be happy. Igazából boldognak kell lennünk. So first, just now I'm talking about the problem. You should do something with the food. Ezért beszéltem először erről a problémáról, hogy tegyél valamit az étrendeddel. Actually, in a full genotherapy session, we need 5 hours, no? Az egész ganoterápiához gyakorlatilag 5 óra kell. I think I let Miss Jane doing this type of talking in Hungary here. Én a Jane-re rá fogom bízni a beszédnek ezt a részét. So you all try to catch her, don't let her go back Malaysia. Próbáljátok elkapni őt, Yeah. ne engedjétek vissza Malajziába. Yeah, this thing, yeah, Jane. But today, you just remember this fact. De Yeah. ma emlékezz erre a tényre. Wrong food will lead to wrong person. A rossz étel rossz személyhez vezet. But you cannot change your food, De Don't- meg tudod változtatni az ételedet, Don't try to change your food. de nem kell, hogy megváltoztass. It cannot be, it won't last for 2 to 3 weeks, Nem fog sokáig tartani, hogy gyökeresen megváltoztatni. Well, it's a lifelong habit that you cannot change. Hiszen élethosszan már egy bizonyos szokásban vagy. So you continue to take what you're taking, Tehát fogyaszt azt, amit eddig is fogyasztottál, but on top of it, you must take strong alkaline food, de ennek a tetejére nagyon lugos, erősen lugos ételt fogyaszt, like the mushroom, the XM mushroom, mint a DXN gomba, coffee, mint a kávé, codipine, mint a kordipány, and all these are the spirulina. és a spirulina. Okay. Now, we have spirulina in here, really? Okay. Itt van már a spirulina, ugye? Last time when we export spirulina to Arabs, Amikor legutoljára exportáltunk spirulinát az arab országokba, we can't even sell one bottle, egy
egy üvegen nem adtunk el. Because they doesn't know what is the goodness of spirulina. Mert így azt sem tudták, hogy mi ennek a jó hatása. Now, how to sell spirulina? Hogyan értékesít spirulinát? You see, come back to our magic formula. Visszatérünk ehhez a varázsformulához. You never sell spirulina. Soha ne adja el spirulinát. We only sell solution. Csak megoldást. What is the problem nowadays? Mi a probléma manapság? Nowadays, people take very little green food, you know. Manapság nagyon kevés zöld ételt fogyasztanak az emberek. Is green food important to the body? Fontos a zöld étel a szervezetednek? I mean green, you know. Tehát Green zöld. food do not include tomato, which is red, you know. A zöld ételeket kérdezem. Tehát nem úgy kérdezem, hogy zöldség, Potato. mondjuk paradicsom, az Last nem time zöld. I asked people to make green vegetable juice. Megkértem a legutóbb az embereket arra, hogy zöld zöldségekből készítsenek egy juice. After 2 months, I meet them again. 2 hónap múlva találkoztam újra. They told me that they drink vegetable juice every day. Ittak ilyen zöldség juice minden nap. So we asked them what are vegetable juice you are drinking. És megkérdeztem, hogy milyen zöldségekből készült ez a juice. They put these tomatoes, Beletettek paradicsomot, apple, almát, orange. narancsot. It's good. Ez jó. But there's not a green food, you know. G-R-E-N, green. De mondom nekik, ez nem Okay, zöld. Jó? Z-Ö-L-D. Ez nem zöld. Why green food is important for the body? Miért fontos a zöld étel a szervezetnek? Okay, let me ask you one basic question. Még egy alapkérdés előtt, hadd tegyek fel. A new car and a second-hand car, which one is better? Mi a különbség? Egy új autó, vagy illetve melyik a jobb? Egy új autó, vagy egy használt autó? New car is better, am I right? Az új autó jobb, igaz? Second-hand car not so good, Yeah. Használt autó az már nem biztos, hogy annyira. Now, new blood is better or the recycled blood is better? Blood, you know. New blood and also the recycled blood. Friss vér a jobb, vagy az ilyen konzervvér? Ilyen újra használatos. New blood, am I right? Az új vér, igaz? What is the basic ingredient to produce blood in the body? Mi az alap összetevője a vérképzésnek a testedbe? Can you give me the answer? Meg tudod adni a választ? What's the ingredients of blood? Mi a vér összetevője? Huh? Iron. Iron. Iron, yes. Iron is not the main component for blood, you know. Iron is the one who gives the color. It's just very small part of the blood. The main chunk of blood is not made of iron. A vas az csak a színét adja a The vérnek. main chunk is by what? A fő elem az mi? From the green matter in the vegetable. What is that? Chlorophyll. Klorofil. Chlorophyll is the main element to produce blood, not iron. A klorofil a vérképzés fő eleme, nem a vas. Many people doesn't know that, you know. Nagyon sokan nem tudják ezt. They thought that iron is the main ingredient. Azt gondolják, hogy a vas a fő összetevő. Iron is a minor ingredient for blood. Chlorophyll is a main source to produce blood. A vérnek a színét adja a vas, nagyon kis részben tartalmazza, és a klorofil a fő összetevő. Nowadays you go to a restaurant, you know. Manapság elmész egy étterembe, They don't provide green food és nem szolgálnak neked fel zöld ételt. because green food is very bulky, you know. Mert a zöldség az nagyon helyigényes általában. It cannot store for long. Nem sokáig eltartható, So that's why you go to a restaurant. ezért elmész egy étterembe, They give you potato, és akkor adnak krumplit, tomato, adnak paradicsomot, cucumber. uborkát, They don't give you green food. de nem adnak igazából zöld. You look at your zöldséget, breakfast. valódi zöldség. Today what are you eating? Do you eat a lot of green in the morning? Gondold át, hogy ma reggel mit fogyasztottál? Sok zöldség volt a reggelidben? No. How about the lunchtime? Mi lesz ebédre? No. Dinner? Sem. Vacsorára sem. So when you lack of green food, you know, Tehát, hogyha hiányzik a zöld, your body have to recycle back the blood. a zöld étel, akkor a szervezetednek újra kell hasznosítania a vért. Recycling of blood is a very complicated process. Tehát ilyen újra hasznosított vért használ, és ez egy nagyon nehéz folyamat újra hasznosítani a vért, újra frissíteni. First, when the blood died, the blood can only live for 90 to 120 days, no? After it died, you know. A vérsejt, the cell, you mean? The blood cell. A vérsejt az olyan 19-21 napig él, utána elhal.
So when you die, you need to be accumulated in the spleen, the kind of organs. Spleen, S-P-L-E-E-N, spleen. A lépben tárolódik el az elhalt sejt, Then you'll be decomposed. és akkor újra össze kell állítani, Then sent to the liver. aztán átküldeni a májnak, The liver will decompose it further. a máj is újra képzi, Then restructure the whole thing újra struktúrálja az egész dolgot, with the hormones from the kidneys. és a vese is hozzájárul ehhez a folyamathoz. That's why if you do not take green food, Tehát, hogyha nem fogyaszt a zöld ételt, you exert pressure on your spleen, akkor nyomást gyakorolsz a lépedre, on the liver, nyomást gyakorolsz a májadra, on the kidney. nyomást gyakorolsz a vesédre. Nowadays there's a lot of kidney failure. No? Manapság nagyon sok vese probléma van. One of the main reasons is that they never take green food. Ennek az egyik fő oka az, hogy ezek a személyek soha nem fogyasztanak zöld ételeket. What should you do now? Mit csinálsz most? You go back, you started eating salad. Visszamész és elkezdesz salátát enni. How long can you eat salad? Meddig eszel salátát? 1 week, 2 week? 1 hétig, 2 hétig? Yeah. Come to the third week, you forget who is Dr. Lim. És You aztán go a back. harmadik hétre elfelejted megint, hogy ki volt a Dr. Lim. So you have to take this rich food which have rich green food. Tehát akkor olyan ételhez kell nyúlnod, ami nagyon gazdag zöld tartalomba. What is the strongest green food in the world? És mi a világon a legerősebb zöld tartalmú étel? It's a spirulina. Ez a spirulina. So we take spirulina so that we can have brand new blood in the body. Azért fogyasztunk spirulinát, hogy új vért tudjunk képezni a testbe. You go to the website. Meglátogatod a weboldalunkat. It talks so much about spirulina, Nagyon sokat beszél a spirulináról, but you forget the basic, de nincs kiírva az alap. the green factors in the food. A zöld faktor az ételekben. So next time you go back to see your friend, Úgyhogy ezentúl, ha meglátogatod a barátodat, you ask your friend, is it good to have good new car or is it good to have an old car? megkérdezed tőle, hogy melyik a jobb, az új Oh, you autó, say- vagy a használt autó. New car is better, am I right? Azt fogja mondani, hogy az új autó. Igaz? Then you ask him, is it good to have a new blood or is it good to have a recycled blood? Akkor megkérdezed tőle, hogy melyik a jobb, a friss vér, vagy a használt vér. New blood is good, am I right? A friss vér jobb, igaz? Then you ask him, what is the basic element to produce new blood? És akkor megkérdezed tőle, hogy mi az, amivel friss vért tudsz előállítani. Is it a chlorophyll? Ez a klorofil. That's why medically chlorophyll is known as green blood. Orvostanilag a klorofilt úgy tekintik, mint a zöld vért. Then you ask your friend, what is he eating in the breakfast? És akkor megkérdezed a barátod, hogy mit reggelizett, What is he eating in the lunch? mit ebédelt, The dinner? vacsorázott. I think I guarantee you, it's the lack of green food. Garantálom neked, hogy hiányzik belőle a zöld tartalom. So when you recycle your blood, Tehát amikor te újra hasznosítod a véredet, come back to the same theory, ugyanaz a teória, your liver becomes fatigued, elfárad a májad, you become tired, te is fáradt leszel, life becomes not interesting anymore, nem lesz érdekes az élet, you have többé, bad sleep, rosszul fogsz aludni, you have bad temper. rossz lesz a hangulatod, a Okay, temperamentumod, this thing, everything turned upside down. tehát minden így felfordul. So then your friend asks you, what should we do now? És várd meg, hogy a barátod így megkérdezi, hogy akkor mi a teendő. Then you sell him DXN spirulina. És akkor eladsz neki DXN spirulinát. You see how we should approach the market? Érted, hogy kell megközelítenünk a piacot? If you don't believe me, if you go to see your friend, És ha nem hiszel nekem, menj el, látogass meg a barátodat, you print out 1000 pages from the internet about the goodness of spirulina, letöltesz neki 1000 oldalt bármilyen internetes oldalról, hogy milyen jó a spirulina, you give that to your friend, odaadod a barátodnak, he'll never buy spirulina from you. és nem fog spirulinát vásárolni tőle. Spirulina, he is he, you know. Na hát a spirulina, ő meg ő. Dr. Lim is Dr. Lim, he is nothing to do with him. Tehát a Dr. Lim meg a Dr. Lim, az nem én vagyok, meg tehát semmi dolgom vele. Yeah. So you must tell him, we face a problem. Tehát mi szembesülünk egy problémával, This is the solution. ez a megoldás. The day when I have this kind of genotherapy in Arabs, Hogyha egy ilyen jellegű terápiát csinálok az araboknál, we sell all our spirulina. akkor a létező összes spirulinát eladjuk. So this is how we approach to the market. Így közelítjük meg a piacot. I think so far about the product. Körülbelül ennyit a termékekről. So you agree we have a very good product nowadays?
Egyetértesz azzal, hogy jó termékeink vannak manapság? Because it solves the basic problem nowadays. Mert megoldja a mai világ legfőbb problémáit. Now we spend a few minutes about the system. Most egy néhány percet töltsünk a módszerrel. So would you like to become millionaire? Szeretnél milliómos lenni? You want to become a free person, isn't it? Szeretnél szabad ember lenni? A person cannot be free, when he have no money in his pocket, Egy ember nem lehet igazán szabad, hogyha nincs egy fillés a zsebébe. Yeah, free person must have some support financially to become free. Tehát az ember egyszerűen valamilyen pénzügyi támogatás kell, hogy legyen, hogy szabad legyen. If you can't even have money to buy the plane ticket to Malaysia, how can you be free? Hogyha nem tudod megvenni a repülőjegyet se Malajziába, akkor hogyan tudsz szabadon arról dönteni, hogy esetleg So we need to become a millionaire. nem tudsz szabad lenni. Okay. Tehát egyszerűen érdemes milliómosnak lenned. If you have $1 million in the bank, Hogyha $1 millió van a bankban, or say maybe 1 million euro, vagy mondjuk azt itt inkább, hogy 1 millió euród, not 1 million Hungarian money, it's 1 million euro. tehát nem 1 millió az a magyar pénzből a forint, hanem Cash in the euró, bank. tehát 1 millió euró. Are you a millionaire? És akkor megkérdezik, hogy milliómos vagy? If you have $1 million in the bank, are you a millionaire? Hogyha $1 millió van a bankban, akkor milliómos vagy? Yes or no? Yes, no? Yes. This is a very poor millionaire. This is not a millionaire. Ez egy szegény milliómos, akinek csak $1 millió van a bankban. Because if you just spend a few dollars for the money, you no longer become a millionaire. És mert ha abból egy milliócskából elköltesz egy keveset, már is nem vagy milliómos. If you do not spend the money, your son and your grandson will help you to spend the money. Tehát ráköltesz egy kicsit a fiadra, meg az unokádra, és hopp, nem vagy milliómos. So having $1 million in the bank is not a millionaire. Tehát $1 millió van valakinek a bankban, az nem milliómos. There are three kinds of millionaire. Háromféle milliómos van. One is poor millionaire. Az egyik a szegény milliómos, One is rich millionaire. a másik a gazdag milliómos, One is super rich millionaire. és a nagyon gazdag milliómos. If you have $1 million or 1 million euro in the bank, you are poor millionaire. Ha 1 millió euród van, vagy $1 millió van a bankban, akkor még szegény milliómosnak számítasz. If you can make 1 million euro a year, okay, then you become a rich millionaire. Hogyha 1 millió eurót keresni tudsz egy You évben, akkor már gazdag milliómos vagy. If you can make 1 million euro a month, you are super rich. Ha 1 millió eurót tudsz keresni egy hónapban, akkor szupergazdag milliómos vagy. That is the definition of millionaire in DXM. Ez a definíciója a DXM-be a milliómosságnak. Now, how to become a millionaire? Hogyan lehetsz milliómos? Is it difficult to become a millionaire? Bonyolult milliómosnak lenni? Now, imagine you want to make, let's say, 1 million euro a year. Tételezzük fel azt, hogy mondjuk 1 millió eurót akarsz keresni egy évben. Can you earn $1 million a year by working 24 hours a day? Working hard? Meg tudsz keresni mondjuk $1 millió vagy 1 millió eurót egy évben azzal, hogy 24 órát dolgozol, és igazán keményen dolgozol? No. Nem. Nowadays, people laying off, no? Manapság inkább elbocsátások vannak. You open the newspaper, Kinyitod az újságot, the bank will cut 1000 jobs. Az egyik bank az 1000 munkahelyet szüntetett meg, The mobile section will close down the plant. All the bad news in the különböző newspaper. gyárak bezárják a telephelyeiket, tehát minden iparág nehézkes helyzetben van. So is it good to become a huge investor? Tehát jó manapság nagy befektetőnek lenni? Do you know that in Europe and also in Australia, Európában is, Ausztráliában is about 50% of the pensioners, the one who pensions, a 50%-a a nyugdíjasoknak lost their pension in 5 years' time. Elveszítette a nyugdíját 5 év alatt. Europe and Australia. Európában és Ausztráliában. Why? Miért? Because when people get the pension money, Amikor az emberek megkapják a nyugdíjukat, they try to invest into something, megpróbálják befektetni különböző dolgokba. because they know if they keep on spending the money, one day the money will be gone. És hogyha rosszul fektetik be ezt a pénzt, akkor az eltűnt egyszer csak. Then many fund managers will come in to invest here, invest there. És akkor közben jön egy csomó különböző alapkezelő, aki azt mondja, hogy ide investálj, vagy oda investálj. The only people get rich is the fund manager, Aki ebből gazdagszik, az csak az alapkezelő, not the investor. nem a befektető. If you get someone like Madoff, Hogyha valaki hallott a Yes, Madoff finish. ügyről, All your investment gone.
ott minden befektetésed, amit az ő alapjába betettél, az eltűnt. So that is not the option. Tehát ez nem egy opció. Okay. Now, you may think that, okay, if I have a lot of money, let's say 10 million euro, Mondjuk, hogy 10 millió euróm van, tételezzük fel, I invest into something, beinvestálok valamibe, I get 10% return, 10% hozamom van, then I have 1 million euros a year. akkor 1 millió eurót keresek ezzel But the évente. problem is that, do you have 10 million euro with you? A kérdésem az, hogy van-e nálad most 10 millió euró? You go to the bank, you knock at the door, Bemész a bankba, kopogtatsz az ajtaján, you ask the bank manager, az igazgatóval beszélsz, please loan me 10 million euro. és azt mondod neki, hogy adjon már nekem 10 millió eurót. The next moment you'll be out of the bank. Jó, lehet, hogy kidobnak. Nobody will entertain you. A bankból nem biztos, hogy adnak neked 10 millió eurót. So that option is also out. Even if you have $10 million nowadays, Tehát ez az opció sem életképes. Ha még 10 millió euród van is ma, if you simply go and invest, és fogod és ezt befekteted, the chances, 50% of the chances is that 50%-os az esély, you're going to lose all your money. hogy minden pénzed elveszted. So the option is also out. Tehát ez az opciót is ejtettük. Can you become a millionaire by open a small shop at the roadside? Milliómos tudsz lenni azzal, hogy nyitsz egy kis boltocskát, vagy egy üzletet? That is also out. They can't even make $1 million sales, not to say $1 million income. Hát nem biztos, hogy ez az üzlet egyáltalán 1 millió dollár forgalmat fog bonyolítani, nem hogy 1 millió dollár jövedelmet hozzon. So now, tell me, how to become a millionaire? Hát akkor mondd meg most nekem, hogy akkor hogy legyen valaki milliómos. You want me to give you the magic formula? Akarod, hogy átadjam az én varázsformulámat? Yeah. You see, I tell you one very interesting story. Egy nagyon érdekes történetet mondok meg. It happened about 1000 years ago 1000 évvel ezelőtt történt. in Persia, Perzsiában. in the present day Iran, the old Persian. A régi perzsiaknál. That time the Persian king is the richest man in the world. Akkor a perzsa király volt a világon a leggazdagabb ember. So one day the one young man go to see the king. És egy nap egy fiatal ember elment meglátogatni a királyt. He bring the old chessboard, the chess. Elvitte magával a saktáblát. The old chessboard have 64 square. Ugye ennek a saktáblának 64 kockája van. Then he asked the king. És megkérdezte a királyt. He said, King, are you a cash rich person in the world? Hogy király, én úgy tudom, hogy te vagy a leggazdagabb ember a világon, igaz? The king said, why are you asking? I am the richest man in the world. Mondták ki a király, hogy miért kérdezed ezt? Én vagyok a leggazdagabb. Then the young man told the king, can you allow me to play a chess with you? Akkor megkérdezte a királyt, hogy játszhatok-e veled, király, egy sakkjátékot. Not a normal chess game, no. It's a simple chess game. Nem az eredeti sakkjátszmát, egy egyszerűsített In the sakkjátékot. first square, you put 1 cent. Az első kockába teszel 1 centet, vagy 1 aranyat. The second square, you double, no, become 2 cent. A második kockába teszel 2 centet. The third square become 4 cent. A harmadik kockába teszel 4 centet. If your cash can fill all the 64 square, you win the games. Hogyha mindaz a készpénz, ami neked van, mindaz az arany, ami neked van, elegendő lesz mind a 64 kockára ezzel a módszerrel, akkor megnyerted a játékot, király. Then you can take my life or turn me into your slave. Akkor tied az életem, és akkor a szolgád leszek egy életen át. If your cash cannot fill all the square, Hogyha te töménytelen készpénzed nem lesz elég arra, hogy ebben az ütemben mind a 64 kockát kitöltse, whatever you put there is mine. akkor mindaz, amit erre ráteszel, az az enyém lesz. The king said, 1 cent is what is that? Let's start again. So he put 1 cent. És a király azt mondta, 1 cent, tehát ez mi ez? Kezdjük játszani. You study mathematics now. Te tanultál matematikát, The igaz? last square is 2 to the power 64, no? Tehát It's huge amount of money. az utolsó kockába, hogyha duplázódik, akkor 2 a 64-en There is only Cent van. one square, no? You have another one, 2 to the power 63. az 2 to előtte the power lévő 62. 63, az előtte lévő 62. So when the king put halfway, he lost all the money. No more. Tehát a királynak az teljes vagyona elfogyott félúton. Is the king give him the money? Odaadta neki a király a pénzt. But the end of the story is very interesting. Az érdekes, a történet vége nagyon érdekes. Instead of giving the money, he give him his daughter, turn him into son-in-law. Solve all the problem.
Tehát a vagyon helyett inkább odaadta a lányát, és azt mondta, hogy kezdjen el jogot tanulni, úgyhogy ezzel megoldották a problémát. So last time my mathematical teacher, he said it is a true story. És a matematika tanárom azt mondta, hogy ez egy igaz történet. So whatever it is the power of multiplication. Mi ennek a tanulsága? A multiplikációnak az ereje. If you can set up some mechanism Ha fel tudsz építeni egy mechanizmust, to row and multiply, ami a sokszorozódást okozza, even you started with the smallest amount, akkor is, hogyha a legkisebb összeggel kezdted ezt, at the end of the day, a nap végén it can become a very huge venture. nagyon-nagyon komoly vállalkozássá nőhet. For example, Például, let's say 1 month, mondjuk, hogy egy hónap you purchase 300 PV, csak 300 pontot csinálsz, okay, then you ask 2 of your friends 2 barátodat megkéred, to join you, hogy csatlakozzon hozzád. okay, because we need multiplication, am I right? Just ask 2. Oké, ez egy egyszerű multiplikáció. 2. Every do the same thing. Ők is megcsinálják ugyanezt. After 1 year, Egy év után theoretically, how much will you make a month? mennyit fogsz keresni ezzel az ütemmel? Can you guess? Ki tudod találni? Very simple. 300 PVs a month. Nagyon egyszerű. 300 pont egy hónapban, Getting 2 people to join you. 2-en csatlakoznak hozzád, Everybody do the same thing mindenki ugyanezt csinálja, for 12 months. 12 hónapig. According to our marketing plan, how much do you expect to get? A marketing terv alapján mennyit várhatsz keresetként? Just guess. Találd ki. I think none of you study the plan, That's why Szerintem you're senki nem studying nézte át it. alaposan a marketing tervet. Our plan is the most fantastic plan in the world. A mi marketing tervünk a legfantasztikusabb terv a világon. It works on simple multiplication. Nagyon egyszerű multiplikáción alapul. If you do in this way, Hogyha ezt az utat követed, theoretically, teoretikusan, it's 300,000 euro per month. az 300 000 eurós keresetet eredményez havi. So you become a rich millionaire. Tehát gazdag milliómos leszel. Okay. Now this is theoretical. Ez teoretikus. Let's say your efficiency is very low. Ez egy példa volt. Mondjuk, hogy a te hatékonyságod nagyon alacsony. Instead of 1 month you get 2%. 1 year you only get 2%. 1 year. 1 year you get 2%. You need 10%. Your efficiency is at 10%. A hatékonyságod az 10%-os szinten üzemel, tehát évente 2 emberrel bővül az üzleted. After 10 years, 10 év múlva? you still have the same result, am I right? 10 év múlva ugyanez lesz az eredmény. 10 years to become millionaire is still a short time. 10 év alatt gazdag milliómosnak lenni, az még mindig rövid idő. So this is a good plan. Tehát ez egy jó terv. You agree with me? Egyetértesz velem? You see, to become a millionaire, you must be like a marathon runner. No? Marathon. Hogy milliómossá válj, ahhoz maratoni futóként kell hozzáállnod. My uncle is a great marathon runner. Az én nagybátyám az egy nagyszerű maratonfutó. So one day, Egyszer azt mondta, he invited me to run from Alostar to Gurun, it's about marathon distance, about 40 kilometers. hogy fussunk A to B. Alosztánból Gurumba, ami körülbelül egy maratoni távolság. Yeah. So we started running. Úgyhogy elkezdtünk futni. So I'm thinking, I have taken so much RGGR. És azt mondtam, hogy hát én valószínűleg nagyon sok RGG-át It fogyasztottam. shouldn't be a problem. Nem lesz probléma. But after about 3 to 4 kilometer running, De aztán 3-4 kilométer múlva, I'm catching for the breath. hát kicsit kezdett elfogyni a levegő. So I asked my uncle, Kérdeztem a nagybátyámat, what is the distance we are going to run? mi lesz a távolság, amit le fogunk futni? It's 45 kilometer. Mondta 45 kilométer. How far we have run already? És mennyit tettünk ebből már meg? 4 kilometer. 4-et. I'm thinking, 4 kilometer. I'm already catching for my how are you going to run 45 kilometers? 4 kilométer után nehéz a lélegzetvétel, akkor mi lesz a hátralévő kilométerek? I asked my uncle, how to run the distance? Megkérdeztem a nagybátyámat, hogyan tudsz ilyen távolságot lefutni? So my uncle said, if you want to run marathon, Hogyha maratont akarsz futni, mondta a nagybátyám, first thing first, you forget you are running. elfelejted azt először is, You must enjoy the hogy running. futsz. Csak egyszerűen élvezd a futást. We say hello to people. Integetsz Okay. az embereknek, You look at the scenery. nézed a tájat, You run as you can afford, csak úgy futsz, ahogy úgy. You forget about the Magadtól. destination. Elfelejted azt, hogy hová kell futnod, You must enjoy running. a távolságot, hanem csak élvezed a futást. If you are tired,
Ha You slow down. elfáradsz, You walk, but never stop. ha elfáradsz, akkor kicsit sétálsz, de soha nem állsz meg. After you feel okay, you run. Ha megint jobban érzed magad, akkor megint futsz. So that day, after many hours, És aztán így sok óra elteltével we reach the destination. elérkeztünk a célunkhoz, To become millionaire, it's the same thing, hogy milliómos legyél, ugyanez a helyzet. It's not the million that matters. Nem a milliók számítanak, You must enjoy the running. hanem élvezd a futást. If you can enjoy the running, Ha élvezed a futást, okay, you will stick to a good system. ragaszkodsz egy jó módszerhez, Success is guaranteed. a siker elkerülhetetlen. Now, I always tell member, to become a good speaker, Én sokszor mondom a tagjainknak, hogy you ahhoz, hogy jó know- előadó legyél, you do not need to go for oracle training. nem kell, hogy különböző oktatásokon You- vegyél részt a beszédkészséget fejlesztésére. You just need to become a good storyteller. Egyszerűen csak egy jó történetmesélőnek kell lenned. Anybody can tell story, Bárki tud történeteket mesélni. Yeah. So let me tell you the story of DXN. Hadd mondjam el a DXN történetét. 15 years ago, 15 évvel ezelőtt, when we have our first meeting in Alaska, amikor az első találkozónkat tartottuk, I sent out about 200 invitation. kb. 200 meghívást küldtem szét, Only 12 people are coming. amire 12 ember jött el. So I tell them, one world, one market. Mondtam nekik, egy világ, egy piac, They look at me blank, they doesn't know what is one world, one market. és így rám néztek, hogy mi ez az egy világ, egy piac. Then they asked me, Dr. Lim, how many countries you want to go? Megkérdezték, hogy Dr. Lim hány országba szeretne I terjeszkedni. said, 20 countries. 20 countries. Azt mondtam nekik, 20 országba. Then they're asking me, Dr. Lim, Akkor megkérdezték, Dr. Lim, how many members do you have in the next town? Next town. How many members do we have? hány tagunk van a szomszédvárosban? I said, no member. Mondtam, hát nincs még tag. They're laughing. Idegesek lettek. How can it possible? You don't even have a member, and next time you want to go to 20 countries. Hát akkor hogy mondhat ilyet, hogy 20 országban megy, amikor még a szomszéd városban sincs senki? So 6 of them go to toilet, never come back. 6-an el is mentek vécére, aztán visszajöttek. Yeah. So only have 6 people there. Ja, they never come back. They refuse to become member. Tehát elmentek, nem is jöttek vissza, 6-an maradtak. So the first meeting is no, 0. Nobody became a member. But when I go back, I Senki nem lett tag ebből a 6-ból, tehát ennek 0 lett az eredménye. I still have a good sleep that night. De még mindig jól aludtam éjszaka, Because we know this is a good system. mert tudtuk azt, hogy ez egy jó módszer. And we have good products. És jó termékeink vannak. If it is good, people will follow us. És hogyha ez jó, akkor az emberek követni fognak minket. Give them sometimes. Adjunk nekik időt. So I remember my uncles, this is the theory. Visszaemlékeztem a nagybátyám teóriájára. It is the process that we are enjoying. A folyamat az az, amit élvezünk. It's not the end result. Nem a végeredmény. Yeah. That's why even today, Ma is people asking me, emberek kérdeznek engem, Dr. Lim, Dr. Lim, your company already listed in the main board, listing. a cégedet, vagy a cégét jegyzik Dr. Lim a világ legkomolyabb rendszerei. Why you still go up to the aeroplane, go down to the aeroplane, go up to the stage, go down to the stage? When are you going to get pension? Yeah. Nagyon komoly értéket képvisel. Miért mászkál még mindig föl a repülőre, másik országban le a repülőről, színpadra föl, színpadra le, konferenciák? Are you not making enough money? Nem keres még eleget? So I answered to them. Erre azt válaszoltam. What do you mean by pension? After having money, you pension me, right? What do you mean by pension? Megkérdeztem őket, hogy mi a tervük a nyugdíjjal. You go to Hawaii, Nyugdíjas korban elmennek Hawaii-ra? you put a chair below the coconut trees, És akkor oda teszik a széküket, a nyugágyukat a kókuszpálma alá, shaking a leg, és aztán így lógatják a lábukat. then you have pension? Ez a nyugdíj? Is that the pension life? Ez a nyugdíjas élet? That is not pensioning, that's wasting your life, Ez nem nyugdíjas élet, ez az élet elfecsérlése. Pension is a state of mind, A nyugdíj az egy agyállapot. When you don't have any worry for tomorrow, Hogyha van bármilyen aggodalmad a holnappal kapcsolatban, when you have solid planning for the family,
Hogyha van terved a családoddal kapcsolatban, when you enjoy what you're doing, hogyha élvezed azt, amit csinálsz, we are in a pension stage. mi nyugdíjas helyzetben vagyunk. We are free. Szabadok vagyunk. Not giving some chair under some coconut tree and shaking your leg. Nem tesszük a kókuszpálma alá nyugágyunkat és lógatjuk a lábunkat. If your luck is bad, the coconut comes down, fell on you, that's the end of the story. És hogyha ott balszerencsés vagy, akkor leesik egy kókuszdió rá a fejedre, vége is a történetnek. So we enjoy what we are doing. Tehát élvezzük azt, amit csinálunk. So whether we have 1 million in the bank, we do not have 1 million in the bank, Mindegy, hogy van 1 millió a bankba, vagy nincs 1 millió a bankba, it does not matter. nem ez számít. Whether the company is listed, the company is not listed, Hogy a céget jegyzik bármilyen élvonalbeli nyilvántartások, vagy nem jegyzik, if the thing is good, jó a dolog, we have to do it for a long times to come. és hosszú idő kell ahhoz, hogy elérkezzünk ide. So there is the magic formula for become rich. Van egy mágikus formula arra, hogy hogyan lehetsz gazdag. So let me make some conclusion. Hagy foglaljam ezt össze. If you want to sell the products, provide the solution. Hogyha a terméket akarod értékesíteni, akkor biztosíts megoldást. If you want to become rich, Hogyha gazdag akarsz lenni, do something simple every day. csinálj valami nagyon egyszerűt minden nap, Repeat again. ismételd el ezt újra, meg újra, meg újra, For sure you become rich. biztos, hogy gazdag leszel. You agree with me? We have the Egyetértesz simplest system in the world. Nagyon egyszerű, a legegyszerűbb módszerünk van a világon. And we have the best system in the world. És a legjobb módszerünk a világon. So all my points already finished in less than 2 hours time. Tehát gyakorlatilag az összes mondani valóm, az összes pont, amit ki akartam emelni, az hamarabb befejeződött, mint 2 óra. So when you go back to your group, Amikor visszamész a csoportodhoz, can you repeat our message to them? el tudod ismételni azt az üzenetet nekik, amit ma hallottál? Yeah. Many people are telling me, Sokan azt mondják nekem, Dr. Lim, they say, why in DXN we do not have the kind of training like other M&M company? megkérdezik sokan, hogy a DXN-ben Dr. Lim miért nincs annyi tréning, mint más MLM cégekben. Last time when we started our business in Philippines, Amikor a Fülöp-szigeteken elkezdtük az üzletünket, we are under attack from one American company, megtámadott minket egy amerikai cég, They keep on attack our leaders there. ott támadták a vezetőinket, Until our leader doesn't know what to do with them. nem tudtuk, hogy mit tegyünk velük, So when I went to Philippines, de amikor elmentem Fülöp-szigetekre, our leader invite all those leaders to come and meet me, akkor a vezetőim úgy szervezték, hogy találkozhassam velük. So that time we go to one restaurant, having some coffee. Elmentünk egy étterembe, kávéztunk, So we sit 2 rows, 2 sorba ültünk, DXN 1 row, DXN egy sor, they are at the other rows. és a többiek a másik sorban. Before we can drink the coffee, Mielőtt meg tudnánk inni a kávét, they started to attack DXN. elkezdték támadni a DXN. Oh, you say your leaders is no good. Nem jók a vezetők, 10 people go to the stage, they wear 10 dresses. 10 ember felmegy a színpadra, 10 féle ruhában van, They do not speak properly. nem jó előadók, They do not stand properly. nem jól állnak. I think they already become very angry, wanted to talk back. I tell the leader, cool, let them talk. Az én vezetőim már vissza akartak vágni, mérgesek lettek, mondtam, hogy nyugodjatok meg, hadd mondják el. When people attack you, Ha emberek támadnak téged, you let them talk. hagyod, hogy beszéljen. Encourage them to talk, Bátorítsd arra, hogy beszéljen. Because the more they're talking, the more mistake they are making. Minél többet beszélnek, annál többet hibáznak. At the end of the day, one by one, we're going to ask them. Okay? Then they say, look at my company. És akkor azt mondják, hogy nézd meg az én cégemet. My founders come to Philippines. Az én alapítóim eljöttek a Fülöp-szigetekre, He handpicked 100 people, kézzel kiválogatott 100 embert, give them 2 weeks training. 2 hétig tréningezte, Not 2 hour training, 2 weeks training. nem 2 órát, 2 hetet, After the handpick another 10, the best one, utána kézzel kiválasztott 10-et, aki a legjobb volt, send them to America, elküldte őket Amerikába, another 2 weeks training. 2 hetes tréningen vettek részt. He said, Dr. Lim, our company gives so much training, Dr. Lim, a mi cégünk nagyon sok tréninget biztosít. Your DXN only 2 hours, finish everything. A DX-en meg 2 óra, és minden kész. So they keep on talking, És csak mondták. Then at the end of the day, Aztán a nap végén they finished talking, befejezték a mondókájukat. I asked them a very basic question, Kérdeztem tőlük egy nagyon egyszerű kérdést. How much you are making per month? What is your bonus per month? Mennyit kerestek havonta? They keep quiet,
Mennyi a bónuszotok Because havonta? our leaders' bonus is more than them. I tell them it doesn't matter, no, whether my leaders are standing straight or standing skewed, no. És aztán kiderült, hogy az én vezetőimnek a bónuszjövedelme magasabb, mint az övéké. At És akkor mondtam nekik, hogy mindegy, hogy állnak az én vezetőim, At the end of the day, it is the bonus that counts. mert a nap végén azért mégiscsak a bónusz, ami számít. Okay, we win the first one. Secondly, we talk about system. A második, We talk about the system, the training system. a tréning szisztémával kapcsolatban, If the basic system is 2 weeks, hogyha az alap tréning 2 hét, add one system, 2 hét, the trainer come back, they say 100% efficiency. mondjuk, hogy a tréner visszajön és 100%-os hatékonysággal tud dolgozni, He also give another 2 weeks to training, akkor másik 2 hétig még tréningez, another 2 weeks for one training. aztán másik 2 hét megint egy másik tréningért, Ding dong, 2 months, elment 2 hónap. to complete a loop of training. Elment 2 hónap csak a tréningekkel. What is important in MLM? Mi a fontos az MLM-ben? It's a multiplication. Az a multiplikáció, a sokszorozódás. So if we finish everything in 2 hours time, Hogyha mindennek kész vagyunk 2 óra alatt, you go back and you can start the meeting. és hazamész, és ott egy ugyanilyen meetinget tudsz tartani, Ding dong, half a day. oda-vissza, bim-bum, fél nap. In one day time, you can do 2 cycles, no? Egy nap alatt 2 ilyen ciklust le tudsz pörgetni. So I asked them, which one will do better? És akkor megkérdeztem őket, hogy melyik, ami jobban működik akkor. One day, 2 cycle, or 2 months, 1 cycle, which one will win? Egy ciklus, tehát egy nap alatt 2 ciklus, vagy 2 hónap alatt 1 ciklus, melyik a jobb? We will win. Secondly, you do all these things, it costs a lot of money, És megcsinálni ezt az összes minden hetekig tartó tréninget, az sok pénzbe kerül. Who is going to pay for the money? Ki az, aki kifizeti ezt? Not the company. Nem a cég. You have to pay. Neked kell fizetni. Okay, that's why there one cactus juice, one bottle of cactus juice, Ezért van az, $120. ezért van az, hogy egy flakon kaktuszjuice az $130 kerül. So our one box of coffee, how much? Mennyibe kell egy doboz kávé? Maximum $20. Less than $20. Kevesebb, mint $20. Yeah, this a thing. Now I'm asking them, $120 is easy to push, or $20 is easy to push? Melyik az egyszerűbb, melyikkel egyszerűbb bánni, melyiket egyszerűbb értékesíteni, a $120 vagy a $20? So $20 is better. Hát a $20-osabb. This a thing. So I tell them, what are you talking, Akkor megkérdeztem őket, akkor most miről beszélgetünk? So we go for simplicity. Az egyszerűséget választottuk. Let the thing cheap, Legyen olcsó, elérhető áru a dolog, affordable. megengedhető bárki számára. Let the thing complete all the training in a few hours time. Fejezzük be a tréninget egy pár óra alatt, So you can roll and very quickly. és ezzel már tovább gördülhetsz ezzel a dologgal. That's why in 15 years time, Ezért van az, hogy 15 év alatt we roll more than 100 over countries. több mint 100 ország That's our bővült secret. az üzletünk. You agree with me? So today you must understand this now before you go back. Ezt ma meg kell értened, mielőtt visszamennél. Always remember, Erre emlékezz mindig. simplicity rule the world. Az egyszerűség vezérli a világot. Yeah. You agree with me? Egyetértesz ezzel? Do it simple. Do it Egyszerűen. simple. Okay. So now what Egyszerűen should we do now in the future now? So we have already started in Hungary. Ugye a jövőre nézve már elkezdtük Magyarországot. Remember, in our dictionary we do not have Hungary. Emlékezz arra, hogy a szótárunkban nincs az, hogy Magyarország. We must look at this thing as what they call as one area. Úgy kell néznünk ezt az egész környéket, mint egy területet. Today you become member. Ma tagja leszel, Tomorrow you can go to Romania, ma valaki tag lesz, és holnap elmehet Romániába, Slovakia, Szlovákiába, Czech, whatever this thing. Go and Csehországba, expand. bárhová. Fejleszkedj. We have a seamless marketing plan. A teljesen akadálymentes marketing tervünk van. We are the only company, that it- provide this kind of service to the member. Az egyetlen cég vagyunk, aki ezt a szolgáltatást biztosítja a tagjainak. Yeah, so I think we finished everything already today in this short meeting. Én azt gondolom, hogy ebben a rövid tájékoztatóban, rövid találkozóban mindent összefoglaltunk ma. Are you happy with that? Örülsz ennek? Yeah. So now you have a good products, Tehát jó termékeid vannak, you have a good system. jó rendszered van, Go all out in Europe. menjél amerre csak látsz Európába. I think I already talking to our main stock exchange. Very soon we go to the nearby countries.
to have our point. Beszéltem már a vezetőkkel, ott leszünk nagyon hamar a közeli országokba. And in Europe, you can use the e-commerce very easily. Európában az elektronikus kereskedelmet nagyon könnyen tudjuk használni. Try to develop at least one line in one country. Legalább egy vonalat mindegyik országba próbálj kialakítani. So establish 20 line in your network. Az kb. 30 vonalat fog kitenni a hálózatodba. Then you become a crown ambassador. És akkor koronás követ leszel. Yeah, there's no reason why we cannot be successful. Nincs semmi ok arra, hogy miért ne lehetnél sikeres. You agree with me? Egyetértesz ezzel? Yeah, I think thank you very much for all of you Nagyon here. szépen köszönöm. Yeah, so I end my speech here. Thank you very much. Thank you. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen köszönjük dr. Limnek, és a profi fordítást Mátrai Szilárdnak.